Itt a Home Phone Test Who. A szót átveszi Tamás. Ebben a videóban a Huawei Ascend 300-as készüléket fogjuk bemutatni. 4 szoros VVG kijelző, kapacitív TFT panel, 5 megapixel hátlapú kamera, autofókuszos és LED-vakú, 2 magos magonként 1 GHz-es processzor, Android 4.1-es verziót kapjuk, Wi-Fi Bluetooth minden telefonba. És most bontsuk ki. felkapjuk a készüléket. A fólia nem a legjobb minőségű rajta, de Amint láthatjátok, ott kaptunk egy mini... bal oldalt kapjuk a USB csatlakozót, felül kapunk egy 3.5 mm-es jack-csatlakozót és a kibekapcsoló gombot, jobb oldalt pedig a hangerőszabályzót kapjuk. Nem egy elvékonyított modell, de megírja az árát. Hátul kapjuk a hangszórót, az 5 megapixeles kamerát és a LED vakút. Alul kapunk egy Huawei logót, alul pedig lehelyezhetjük a hátlapot, itt pedig egy mikrofont. mikrofont. Vegyük is le. Amint láthatjátok, egy Huawei logóval ellátott aksit kapunk bele. Felülre megy a nagyméretű SIM, tehát nem a mikroszimes változat. Mellé pedig a microSD kártyát rakhatjuk be. Kapcsoljuk is be a készüléket. Még egy dolog van. A hátlap eléggé mat felületi. Kapcsoljuk is be. Következő videóban ennek a rendszert fogjuk bemutatni. Sziasztok!